Tisztelt Főigazgató asszony, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Először is szeretném megköszönni azt a lehetőséget, hogy most ezen a konferencián én itt állhatok Önök előtt, kicsit berekedve, kicsit betegen, de annál nagyobb lelkesedéssel és annál nagyobb hévvel, hiszen ahogy a helyettes államtitkár asszony is mondta, kell, hogy bátrak legyünk. Hát mi elindultunk a Délalföldről, úgyhogy mi bátrak voltunk, annak ellenére, hogy ónos eső esik. És hogy miről is van szó, és miről is kellene beszélnem, a Jövőnek dolgozunk című előadásomnak a címe. Tulajdonképpen itt egy kicsit jobban is éreztük magunkat, mint ahogy a képen is látszik, hiszen ez a falunapunkról egy kis szelete, és szeretném először is bemutatni a településünket, hogy hol is fekszik, és hogy tulajdonképpen milyen összetétele van a településünknek. Az előadásnak az első részében én fogok beszélni, bemutatom a települést, a második részében pedig, hogy itt ma sok embertől elhangzott, hogy nagyon fontos a szakmaiság és hogy a szakmai együttgondolkodás. Az előadás másik részében pedig az egyik kollégámnak, szakembernek szeretném átadni a szót. Baks-Csongrád megyében helyezkedik el, ahogy itt a képen is látszik, tulajdonképpen hát egy háromszögbe vagyunk beszorítva. Az egyik részről, hogyha megy a dia, az egyik részről látszik a Tisza, másik részről pedig egy Dongér főcsatorna, és hát a település, nem tudom, hogy mennyire látszik a térképen, tulajdonképpen egy háromszögbe van beszorítva. Tehát minden olyan területileg adott dologgal el vagyunk látva, ami hátráltat egy települést. Zsáktelepülés vagyunk, védművek vesznek körül, az egyik oldalon a Tisza, a másik oldalon pedig a Dongér főcsatorna, ami szintén védműnek számít, és hát zsáktelepülés vagyunk, tehát nincs átmenő forgalom, és ehhez képest az infrastruktúra is elég kicsi. És hát, hogy miért is vagyunk itt, nem más miatt, mint a településen lévő Mária telep kapcsán vagyunk itt. Tulajdonképpen mi úgy nevezzük, hogy ott nálunk úgy nevezik, hogy cigánytelep, Mária telep, tehát itt él a legtöbb cigány, és tulajdonképpen ennek a telepnek köszönhető, hogy ezekben a programokban részt vettünk. A település sajátossága az, hogy tulajdonképpen a település a Mária telepből nőtte ki magát, és a Palavicsi uradalomhoz tartozott, és tulajdonképpen amit szőlőnek jelöltünk, itt szőlőültetvények voltak, tehát először volt a Mária telep, és tulajdonképpen először volt a szegregátum, és utána épült ki maga a település. Mint már említettem, egy zsáktelepülés, több mint 2100-an lakják ezt a települést, de szebb napokat is megért már, mert volt, amikor majdnem 3000-en laktuk ezt a települést. Itt különböző adatok vannak, hogy kevés a vállalkozás száma, a munkanélküliség az azt gondolom, hogy nagyon magas. Ami eredményt értünk el az utóbbi időben az, és ki is emeltem, hogy a Szent Miklós óvoda és általános iskola katolikus fenntartásban van, és itt ki szeretném emelni azt, hogy nagyon jó az együttműködés Szeged-Csanádi Egyházmegyével, és kifejezetten a püspök úrral is nagyon jó az együttműködésünk. És hát az elmúlt 8 év történését szeretném elmondani önöknek, nem dicsekvésképpen, csak tényszerűen szeretném elmondani. Tulajdonképpen 2,5 milliárd forint forrást tudtunk lehívni a pályázatoknak köszönhetően, tehát tulajdonképpen ami pályázat megnyílik és amire lehetőségünk van, mi pályázunk. Itt 2019 van írva, pontosan azért, hogy a jövőnek dolgozunk, tehát mi előre tervezünk, nem 2014 van írva, ez nem véletlen. És akkor egy pár fölújítás abból a 72 nyertes pályázatból, amit az utóbbi 8 évben sikerült megújítani, megújult az óvodánk, polgármesteri hivatalt is felújítottuk, játszóteret is bővítettünk, egészségközpontot sikerült felújítanunk, könyvtárat is, hiszen kultúra nélkül nem élet az élet, és hát egyik büszkeségünk az, hogy a Mária telepi utakat, mondhatom azt, hogy 95%-os szilárd burkolattal láttuk el, tehát egyetlen egy olyan rész van, illetve bocsánat, két fél utca van most jelen pillanatban a Mária telepen, ami nincs aszfaltozva, hiszen nagyon nagy problémát okozott az, amikor a mentőt és a tűzoltóautót is úgy kellett kitolni a lakosoknak. Most hál' Istennek ez már megoldódott, sőt el kell mondjam a fejlesztések kapcsán, hogy abszolút összkomfortos lakásokkal rendelkezünk a Mária telepen is, hiszen most fejeződik be hamarosan 2 hónap múlva
szennyvízcsatorna hálózat, ami teljes mértékben eljutott a Mária telepre is, tehát víz, villany, gáz, telefon és szennyvízcsatorna hálózat is működik a településünkön, és az esélyegyenlőség jegyében az utolsó házig is elér minden egyes ilyen fejlesztés és dolog, szolgáltatás. Tulajdonképpen ahhoz, hogy mi hozzáfogtunk a fölzárkóztatási programokhoz 4 évvel ezelőtt, ahhoz kellett egy kis lendület. A lendületet az pedig a többcélú társulás keretében, a Kistelek és térsége többcélú társulás keretében beadott gyermekszegénységi program nyújtotta, amelynek láthatják a közösségi házat, ez a Mária telepen épült meg. Ezt minden egyes alkalomkor, amikor ez szóba kerül, el szoktam mondani, lehet, hogy önök közül már hallották is egy páran. Amikor a közösségi házat megnyitottuk, akkor működik Csongrád megyében egy megyei napilap, és a megyei napilapban a következő volt: Szegeden hasonló jellegű házat pár hónap alatt szétloptak a cigányok. Tehát így indultunk neki tulajdonképpen ennek a programnak, ennek a pályázatnak. Ma meg lehet nézni 4 év után, ugyanis 1 éve lezárult ez a 3 éves program, a gyermekszegénységi program. Azóta az önkormányzatunk működteti, üzemelteti a házat, és hát megpróbáljuk önfenntartóvá tenni. Meg lehet nézni, hogy ez a ház most jelen pillanatban milyen állapotban van. El kell mondjam, hogy olyan közösséget sikerült kovácsolnunk ez alatt a 3 év alatt, hogy vannak olyan rendezvényeink, amikor a szőlőből, amint az előbb is látták, a szőlőből mennek le a magyarok a cigányok közé, és több százan is vannak, amikor mondjuk van egy gyermeknap, vagy egy családi nap, egy családi program. Sőt, el kell mondjam, hogy a gyermekszegénységi programnak köszönhetően olyan nyári táborokat is sikerült megcsinálnunk, hogy ott is nagyon sok magyar gyerek vett részt, például lement a közösségi házba, és együtt vannak. Tehát tulajdonképpen még átjárást szerettünk volna a falu központjától a szegregátumban, ami meg is történt, és hát ugye ennek van egy folytatása is, de még visszatérve a közösségi házra, hogy milyen állapotban van. Az utóbbi időben volt egy leltár, és talán 8 pingponglabda és 3 pohár hiányzott, de mindezek azért hiányoztak, mert a gyerekek a játék közben elfogyasztották ezeket a pingponglabdákat, nem megették, hanem ugye széttörték játék közben, meg a poharak eltörtek. Tehát ennyi hiányzik, és itt szeretném megragadni ismét az alkalmat, hogy elmondjam, hogy mi ugye a kezdetektől fogva tulajdonképpen a cigány közösséggel együtt élünk. 30% cigány kisebbség tartozik a településhez. Hogyha a demográfiát nézem, akkor az összlakosság számát tekintve 30%, ha az iskolát nézem, akkor 35%, ha az óvodát nézem, 40%. Tehát van dolgunk a fölzárkóztatás tekintetében, én úgy gondolom, de ahogy 4 évvel ezelőtt elindultunk ezen az úton, én hiszem azt, és az eredmények minket igazolnak, hogy jó úton járunk. Tehát a közösségi ház jól működik, és hát az egyik büszkeségünk, amit az elmúlt 4 évben, illetve 4 évvel ezelőtt sikerült megvalósítani, az a templom. Azok közé, a települések közé tartoztunk, akiknek nem volt temploma, hiszen mi 47. augusztus 1-én váltunk önálló településsé közigazgatásilag. Addig a mai Ópuszta szerhez, az akkori sövényházához tartoztunk, és a palavicsi uradalomhoz, és a gróf úr úgy gondolta, hogy természetesen sövényházán épít templomot, és mivel mi külön váltunk közigazgatásilag 47-ben, ezért templom nélkül maradtunk, és hát ez is mutatja az egyházzal való jó együttműködést, hogy a püspök atyának köszönhetően 2010-ben egy igazi, szép, új templomot avathattunk föl. És hát a programjaink között, illetve a pályázataink között van, hogy megújítottuk a főterünket, illetve a közterületünket is. Most azt mondták, hogy ahhoz a diához érek, amikor egy mosolygó arcot látok, itt kell átadnom a szakmának a szót, úgyhogy még mielőtt átadnám a szót, annyit engedjenek meg, hogy én azt gondolom, hogy egy tudatos építés van mögöttünk az elmúlt időszakban. Tudatosan választottuk ki azokat a pályázatokat, amelyeken elindultunk, és azt gondolom, hogy lépcsőről lépcsőre építettük föl azt a rendszert, ami most jelen pillanatban Bakson van. Szerintem jó úton haladunk, ugyanis a település vezetése a fejlődés mellett tette le a voksot, és azt gondolom, hogy egy 2000 fős településnek szerintem kihúzhatjuk magunkat, hogy ennyi fejlesztés sikerült a településre hozni. Amellett természetesen a fölzárkóztatás tekintetében is én úgy gondolom, hogy élen járunk, hiszen a gyermekszegénységi programnak, amikor elkezdtük, akkor olyan jó vízhangja volt a félidőben,
hogy azt mondtuk, hogy nem hagyhatjuk abba. Ezért gondoltuk, hogy vagyunk olyan erősek és tapasztaltak másfél év után, hogy önállóan fogunk indulni a komplex telepprogramba. Hál' Istennek ez sikerült is. A komplex telepprogramban már benne vagyunk, mondhatom, hogy dübörög, sőt, sajnos már lassan a végéhez közeledik, hiszen jövő április végén le kell zárnunk ezt a programot. Viszont azért, hogy lépcsőről lépcsőre haladjunk előre, és fokozatosan haladjunk előre, és hogy jól meg van tervezve az a koncepció, amit mi felállítottunk, az azt gondolom, hogy mondhatja, hiszen azon 7 település közé tartozunk, akik a TIOP pályázaton is sikeresen indultak, és elmondhatjuk, hogy a következő évben 8 házból, azaz 16 lakásból álló szociális bérlakást fogunk tudni felépíteni, és természetesen, hogy még mennyi hozadéka és mennyi program kíséri mindezeket a beruházásokat, illetve mindezeket a pályázatokat, akkor én most adnám a szót Polyák Terka kolléganőmnek és a szakmának, és én megköszönöm a figyelmüket. Szeretettel köszöntöm én is az egybegyűlteket. Nem húzom az időt azzal, hogy mindenkinek egyenként megköszönöm, hogy végighallgat, hanem inkább folytatnám, amit polgármester úr elkezdett. Akkor, amikor a településre kerültem 2007-ben, akkor még közoktatási esélyegyenlőségi szakértőként polgármester úrral és a képviselőtestettel azon kezdtünk el gondolkodni, hogy mi lehet a település jövője, azokkal a nehéz adottságokkal, amelyeket ő az imént fölvázolt. Egy dolog egészen biztos volt, hogy a jövőképbe a változatlanság az nem tartozhat bele, muszáj előre haladni, és olyan fejlesztéseket megkezdeni a településen, amelyek a hátrányokat előnnyé fordítják. Ilyen volt például az infrastruktúra fejlesztése, amihez csatlakoztatva humán erőforrás fejlesztési programokat kezdtünk el tervezni évekre előremenően, illetve a polgármester úr elképzelése és a képviselőtestet elképzelése az volt, hogy használjuk föl majd a megújuló energiát a település fejlesztéséhez, ez később megjelenik a komplex telepprogram pályázatában is, mert hogy munkahelyeket kell teremteni, és azért is, mert hogy önfenntartóvá kíván válni a település. Azt, hogy a 30%-nyi cigány kisebbséggel, nagyon-nagyon csúnyán fogalmazok, kell valamit kezdeni, az egészen nyilvánvaló volt, és annak a folyamatnak, ami az integrációs program bevezetésével kezdődött a közoktatásban, majd később a gyerekszegénység elleni programmal folytatódott, a következménye az lett, hogy Baks komoly elismerést kapott, és az elismerés is kötelez minket arra, hogy a Raoul Wallenberg díjas település az elköteleződjön a felzárkózási programok mellett. A Mária telepről mondanék egy néhány szót. A lakónépesség 20%-a él a Mária telepen, ahogy polgármester úr is említette, Bakson közel 30%-ban. A szegregátumban a települési átlagon túl, ami ugye 11% volt a munkanélküliség tekintetében, már 30% felett járunk. Az iskolai végzettség alacsony, munkalehetőség főleg napszám vagy közmunka van a településen és annak a környezetében, és amekkora áldás volt a gyerekszegénység elleni program, akkor a fájdalom és szomorúság és egy kicsi kilátástalanság abban az időben, amikor lehetett már tudni, hogy ennek a programnak 2013. október 31-én vége lesz, és nem biztos, hogy lesz folytatás. Muszáj volt kitalálni valamit azért, hogy azok az eredmények, amiket a gyerekszegénység elleni program elért, és amelyeket polgármester úr imént már vázolt, az együttélésnek, az átjárásnak a településen, a Mária telep és a település nagyobb része között meg kell maradnia, ezért teljesen egyértelmű volt, hogy a komplex telepprogramot megpályázzuk, mert hogy nem lehetett azt mondani, hogy eddig volt, és nem törődünk veletek tovább,
lehet örülni annak, ami a múlt, de hogy jövő az nincsen. Ilyet nem lehet emberekkel tenni szerintünk, ezért megpályáztuk ezt a programot. Hogyha látják ezt a képet itt alul, ez a távolságot mutatja, ugyanis Baks központjától a Mária telep kb. 1 kilométeres távolságra van. Ez egy földrajzi elkülönülést jelent. Ez a terület, ez egy Natura 2000-es terület, vizes élőhely, és teljesen ketté szakítja a település lakosságát, a Mária telep és a település nagyobb része az egészen külön áll. A TAMOP 536-os monitoring mutatók a következők, a programba bevont személyek száma 135 fő, ennyit vállaltunk a programokba való bevonás tekintetében, és úgy gondoltuk a tervezéskor, hogy 81 fő majd egészen biztos, hogy pozitív eredménnyel kerül ki. Képzésben résztvevőnek 84 főt jelöltünk meg, illetve gondoltuk, hogy majd 50-en eredményesen elvégzik a képzéseket. 34 fő volt, akit munkahelyi körülmények között kívántunk elhelyezni, 15 fő, akit foglalkoztatásban, illetve a program hatására pozitív eredménnyel kikerülő, illetve bekapcsolódó emberek száma 27. Hogyha megnézik a 2014 júniusi állapotot, mindegyik mutatószámot, akkor a program már túlszárnyalta. Szerintünk azért van, mert hogy igen jól terveztünk. Mi nagyon komolyan vesszük azt a szót, hogy komplexitás. Amellett persze, hogy mint minden más településen is, a helyzet elemzéséből, adatokból, információkból indulunk ki, illetve felhasználjuk a már rendelkezésre álló stratégiát. Kitaláltunk, megalkottunk egy olyan tervezési elvrendszert, aminek alapján ez a komplexitás valóban érvényesülni tud. Az egyik ilyen alapelv a szinergia, mi szükséglet alapon tervezünk, vannak felmérések, igényfelmérések akkor, amikor egy pályázati program megjelenik, és a forrás le lehet hívni, azért, hogy ne olyasmit tervezzünk, amiben utána nehéz bevonni az embereket. A programok közötti kapcsolódás az nagyon fontos ebben a tervezési elvrendszerben, illetve az, hogy lokális, kistérségi, régiós és országos programokhoz egyaránt kapcsolódjunk, velük kompatibilis legyen az, amit megtervezünk. A controlling alkalmazása a tervezés során és a végrehajtásban is nagyon fontos. A fenntartható fejlődés elve a másik olyan alapelv, amit ez a H+3-as jövőbarát tervezési elvrendszer követ. Ebben a controlling eredmények, a kölcsönhatások, hatástöbbszörözés az, ami a számunkra a legfontosabb. Hatástöbbszörözésre mondok egy példát. Hogyha van egy programunk, és arról majd fogok egy picit részletesebben beszélni, mint például a nők fejlesztésére kigondolt folyamat, az kezdődött úgy, hogy egy egyéves személyiségfejlesztő program végén lehetett átlépni szakképzésbe, amit a partnerünk, a Tűr István Képzés Kutatóintézet biztosított, illetve szervezett a nők számára egy szociális ápoló és gondozó képzésbe, de akkor már azok, akik egy éve személyiség és képességfejlesztő programban vettek részt, azok nem morzsolódtak le, hanem nagy energiával, nagy lelkesedéssel végigcsinálták a programot, így tudtuk csökkenteni azokat a kockázatokat, amelyeket egyébként más programok egy kicsit megszenvednek. Az infrastrukturális és technológiai fejlesztések, a megújuló energia volt még a fontos a fenntartható fejlődés elvénél. Terveztünk egy napenergia hasznosító szerelősegédképzést, és azóta már olyan építőipari vagy építőipari jellegű képzéseket csatlakoztatunk ehhez, amelyek egy komplett brigádot segítenek majd létrehozni a településen, remélve azt, hogy az ő számukra munkahelyet is tudunk teremteni, akár szociális szövetkezeten, akár a település non-profit Kft-jének a keretein belül. Szerepel a fenntartható fejlődés elvénél az, hogy humán erőforrás tervezés 2-3 évre előre. Az egyik alappillére a programjainknak, illetve ennek a jövőbarát tervezési modellnek az, hogy évekre előre megtervezzük, hogy bizonyos feladatokat
milyen tudással, milyen személyiségvonással, milyen képességekkel rendelkező munkatársak tudnak betölteni. Akkor, amikor interjúztatunk ezekre az állásokra, akkor azt is nézzük, hogy a csoport dinamika hogyan működik majd, hogyan tudják az emberek kiegészíteni egymást, hogyan tudják az erősségek, gyengeségek mégiscsak biztosítani azt a fejlődési ívet, amit mi elvárunk a munka során. A multiplikálás lehetősége az, hogy másolható legyen a modell, az szintén egy nagyon fontos alapelv volt. Azt mondta a polgármester úr, hogy mi nagyon bátrak vagyunk, mert elmerünk indulni ónos esőben, de hát ennél bátrabb dolgokat is tettünk mi már. Merszünk olyan innovatív elképzeléseket belevinni a komplex teleprogramba, amikkel vállaltuk a kockázatot, hogyha nem jól gondoljuk ezeknek a hatását, akkor talán nem lesznek elég eredményesek, a program középszerű lesz, vagy még annál is rosszabb, de azért akartunk olyasmit is kipróbálni, ami eddig Magyarországon sehol, soha még nem működött, és a nemzetközi irodalomban sem lehetett rá semmilyen példát találni, mert úgy gondoltuk, hogy azokkal a módszerekkel, módszertanokkal, amiket eddig alkalmaztak, nem sikerült átütő eredményeket elérni, talán valami újfajta elképzelésekkel lehet előrelépni. Ilyen volt ez a H+3-as tervezési és megvalósítási modell, amit megalkottunk. A napenergia hasznosító szerelő segédképzés, az önellátó falu igényeit szolgáló képzések közül való, illetve a meséd, a nők komplex fejlesztése, és egy komplex álláskeresési folyamat is, aminek több szegmense van. Az egyik a szintén általunk kidolgozott módszertan, a Munkakeresés Családi Szövetségben, amelyben 20 családdal való gondoskodást vállaltunk be. Ezen kívül kiegészíti ezt a klasszikus Job Club módszer, amit újra gondoltunk és új elemekkel töltöttünk fel, illetve ehhez kapcsoltunk egy újszerű munkáltatói és munkavállalói érzékenyítést. Amikor a meghívottaink listáját elküldtük, nagyon elcsodálkoztak a szervező kollégák azon, hogy közöttük szerepelt a madagaszkári konzul. És őt lehet is itt látni egyébként a vizsga elnök szerepében. Azért van nekünk együttműködésünk, mert van egy formalizált együttműködési megállapodásunk a Madagaszkári Köztársaság konzulátusával, mert hogy a napenergia hasznosító szerelőt képzés egyik védnöke, illetve a szakmai anyag kidolgozója is, a madagaszkári konzul, akit szeretettel üdvözlök itt a körünkben, Richard Radiana Soro Laraison. Ő nagyon nagy segítségünkre volt abban, hogy ezt a képzést meg lehetett szervezni, hiszen a partnerek a képzők felkutatásában is segített. Ahogy lehet látni, a képzésen nem csak férfiak, hanem nők is részt vettek, és ennek a képzésnek is az egyik következménye az, hogy a településen már van olyan család, akik napkollektort építettek maguknak, illetve egy olyan készüléket üzemeltetnek, ami a nyári melegben a kútnak a vizét használja fel arra, hogy légkondicionálással lássa el a lakást. Elmondhatom, hogy alapérték lett a településen a tudás. Akkor, amikor az elmúlt évben azon kellett gondolkodni, hogy az igényt hogyan elégítsük ki a Mária telepen, illetve a Baksi Szőlőben és Majorban lakó emberek között, akkor nem csak arról beszélek, hogy a romák jelentkeztek ezekre a képzésekre, hanem arról, hogy az egész településen baksiak jelentkeztek. Mi szeretjük azt mondani, hogy Bakson nem romák és nem romák, hanem Bakson baksiak élnek. A különböző források bevonásával a TAMOP 5.3.6-ban 70 főt, az 5.3.10-ben 33 főt, az 3.8b-ben 22 főt tudtunk képezni az elmúlt télen. Azért hunyorgok ilyen csúnyán, mert nem az olvasó szemüvegem van rajtam, hanem az, amivel a közönséget tudom látni. Illetve a téli közfoglalkoztatás keretében még 30 fő képzése valósult meg.
13 fő pedig motorfűrész kezelő tanfolyamot végzett el nálunk. Összesen 168-an voltak, és 30 főt el is tudtunk helyezni közülük. Most, amikor a támok 2-4-3D képzéseire 160 fő jelentkezőnk van, és ebből 30 fő a betanított hőszigetelő képzésre jelentkező, 70 varrónő képzésre jelentkező van. Ezen kívül azokat a kiegészítő képzéseket, amik az építőbrigádunk létrehozásához szükségesek, festő, mázoló, szárazépítő, azokat szintén szeretnénk a Foglalkoztatási Szövetkezet képzéseinek a keretén belül valahogyan majd elhelyezni. Még októberben ezeket a jelentkezési lapokat leadtuk, a jelentkezés tömeges, azt el lehet mondani, és nagyon várjuk, hogy reagáljon erre valamit a Foglalkoztatási Szövetkezet, és lehessen folytatni a képzéseket. A mesédről annyit szeretnék még, hogy Magyarországon a nők fejlesztését 3 hónapos időtartamban elkezdték úgy 10-12 évvel ezelőtt, amikor a heti 2 órában való képzésüket, a mesélést, a személyiségfejlesztést, az értékek megfogalmazását a roma közösségből származó nőkre bízták. Bakson volt először az, hogy nem 1x3, hanem 3x3 hónapos fejlesztési ciklus terveztünk, és azon kívül, hogy itt ezeket a képzéseket felsoroltam, egyet kiemelnék, illetve 2-t, a szociális gondozó és ápoló, illetve a NOSZA képzésünket, NOSZA települési szolgáltató képzésünket, a TÁMOP 536-on belül, mert hogy ebbe mindazok a nők, akik a Mesét programba jártak, azok részt vettek, majdnem teljes létszámban, és ők azóta is összejárnak, és egy saját klubot visznek teljesen önállóan, illetve szervezőként, önkéntesként részt vesznek a programjainkban. Nem beszélek róla, csak megmutatom, hogy a kapcsolatot biztosító programelemek, a TÁMOP 536, illetve a lakhatási modellprogram között nagyon sokrétűek, tájékoztató, közös programok, olyan programok, amiket megterveztünk, és ezután készülünk majd megvalósítani, ami a teljes lakosság bevonásával, illetve azoknak az utcáknak a lakói bevonásával történik majd, ahova házak épülnek. Azok folyamatban vannak most is, ahogy polgármester úr említette, 8 épület készül majd el 16 bérlakással, ezen kívül mérőórákat szerelünk a telepen, 13 családnál. Egy buszfordulót építünk, mert hogy azon a nagyon hosszú úton, amit lehetett látni az egyik dián, és külön ki is emeltem, csak gyalog lehet járni, tömegközlekedés ebben a pillanatban 2-szer megy egy nap, és nincsen buszforduló, ami életveszélyessé teszi a közlekedést. Ezen kívül egy fitness és játszóparkot építettünk, ennek az átadása már megtörtént. Rengeteg feladat van előttünk. A januári hónapban már ki kell írnunk a közbeszerzést, úgyhogy ha mindent elmondanék azzal kapcsolatban, ami vár még ránk, és hogy milyen terveink vannak, akkor azok, akik hátul mutatták nekem, hogy az időm már eltelt, nagyon haragudnának. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmüket.